Na hát sziasztok! Semmilyen tapasztalatom az égvilágon nincsen ebben a YouTube-ozásban. Közepesen akarom csak, hogy legyen. Az van, hogy itt közösségi színházi adásokat hozunk létre a Koma Színházban, és az jutott eszembe, hogy minden héten egyszer bejelentkezek nektek, és elmesélem, hogy éppen hol tartunk az aktuális színházi projektünkkel. Nagyon régóta ki van írva itt a bázis falára az a szlogen, mondat, vagy nem tudom mi, hogy nézőként jössz, komaként távozol. Úgyhogy azt találtam ki, hogy ez lesz a neve ennek a hetente jelentkező videónak. Az, ami most a leginkább dolgozunk, az egy olyan elő, az egy monodráma, ami egy nagyon izgalmas előadás lesz, kicsit feszegeti majd a színháznak a határait olyan szempontból, hogy egy két felvonásos darabról van szó, aminek az első felvonása az meg van írva, és én játszok benne egyedül, és a második felvonása viszont nincs megírva, és az az ember, akit én az elsőben eljátszom, az fog benne beszélgetni a nézőkkel. Bajcsi Norbert keresett meg minket azzal, hogy nem csinálunk-e valami ilyesmit. És eszmetlen sokat interjúztunk vele, ahol ő ült a kamerának ezen a végén, a Tibi meg én a túloldalon, és kérdeztük őt, és akkor ő mesélt egy csomó mindent az életéről, és ebből kéne megírnom a darabot, és nem találom rajta egyelőre a fogást. Mert a Norbi egy teljesen más ember ma, mint amiről mesélt nekünk egy csomót, és nagyon nehéz egyelőre megfognom, hogy ezt hogy lehet ezt a kettőt valahogy úgy külön választani, vagy megmutatni, úgyhogy ez most egy ilyen eszmetlen szenvedés, hogy nézem az interjúkat vele, és próbálom kitalálni, hogy lehet ezt színházilag megfogni. Ráadásul úgy, hogy ez egy monodráma, és úgy, hogy én ne akarjam őt eljátszani. Ez biztos, hogy nem egy ilyen egyértelműen dokumentarista előadás lesz, ahol én olyan gesztusokkal fogok dolgozni. Azt hiszem, hogy amire megpróbáljuk kihegyezni az előadást, most azt gondolom, az, hogy egy-egy döntés az mit hoz maga után. Ez a Norbi életében nagyon izgalmasan végigkövethető, hogy hova vezet egy döntés, hogy ez egy milyen döntéshez vezet. Vagy egy sokkal későbbi döntésnél is kvázi megfordíthatsz mindent az ellenkezőjére, amikor már egyébként úgy azt gondolnánk, hogy ez már egyértelműen elment egy irányba. Ezen az előadáson most jelenleg hárman dolgozunk, plusz ugye a Norbi. A Norbi adja tulajdonképpen a történetet, és akkor emellett van a Nóri, aki rendezőasszisztensként vesz részt az egészben, és van a Tibi, aki meg hát így együtt gondolkodik, igazából ötletelünk, és nagyon, van egy ilyen terv vagy vágy, hogy legyen valami zenéje majd ennek az előadásnak, és azt is ő írja. Az az igazság, hogy nekem itt az elején, mivel én írom a darabot, mindig kell valami, ami beindítja az ötletet, és ezt egyáltalán nem találom. Hát ha ez nagyon remélem, hogy jövő héten, amikor újra jelentkezem, akkor azt remélem, hogy már el tudom mondani, hogy megvan az, ami így beindítja az írást. Most még így kicsit így a forrókása kerülgetése van. Igen? Szevasz! Jól, már egész sokat megírtam. Aha, igen. Persze, küldöm majd, igen. Jó. Hát figyelj, most csütörtökön meg tudod nézni, ez csütörtökönként lesz mindig, igen. Csütörtök. Aha, csütörtök. Hát ilyen este felé, nem tudom, mint a ilyen színház, mit tudom én. Jó? Csütörtökön keresd majd a csatornán. Jó van. Csá. Jövő héten jelentkezünk megint. Sziasztok.